2026. márciusát írjuk. A világ több pontján egyszerre dübörögnek a fegyverek. Európában háború dúl. Afrika több régiója pedig lángokban áll. És a Közel-Keleten egyetlen éjszaka alatt megölték Irán vezetőjét. Sokan felteszik a kérdést. Ez már a harmadik világháború kezdete? A világ több pontján már most is fegyveres konfliktusok zajlanak. Szudánban 2023 óta kegyetlen polgárháború pusztít. Etiópia határán újra fellángoltak a harcok. A Kongói Demokratikus Köztársaság keleti részén az M23-as lázadók és a kormányerők vívnak csatákat. A Száhel övezetben Mali, Burkina Faso és Niger küzd iszlamista milíciákkal. Afganisztán és Pakisztán határán újra nő az erőszak. Ázsiában Mianmar polgárháborúja egyre nagyobb területeket érint. Venezuelában pedig a politikai instabilitás már nemzetközi konfliktussá vált. Ha olyan helyen élsz, ahol béke van, légy hálás érte. A bolygó jelentős része ma puskaporos hordó. És sokan közülünk ebből alig érzünk valamit. Legfeljebb az inflációt. Rengeteg információ áll rendelkezésünkre. Mégis felmerül egy kérdés. Mi a rosszabb? Ha elzárják előlünk a híreket, vagy ha rengeteg egymásnak ellentmondó információt zúdítanak ránk. Ez utóbbi módszer talán még kifinomultabb. Abban a hitben élünk, hogy mindent látunk. De kérdezem én, mi a nehezebb? Megtalálni egy kincset térkép nélkül, vagy egy olyan térképpel, amelyen több száz lehetséges helyet jelölnek meg. Ebben a videóban bemutatom a háború eseményeit és a különböző narratívákat. Hogy ezek részben igazak, vagy teljesen, vagy talán egyáltalán nem azok, ezt talán még én sem tudom eldönteni. Hét évtized, két világrend. Egyetlen végtelen láncreakció. 2026. február 28-án a világ lélegzett visszafolytva figyeli a horizontot. De a robbanások kanócát nem ma gyújtották meg. Ahhoz, hogy megértsük a jelent, el kell döntenünk, hol kezdődik a felelősség. A stratégiai érdekeknél vagy a nemzeti önrendelkezésnél. Nézzük a tényeket. 1953. A nyugat szemében Irán egy instabil bástya volt a Szovjetunió árnyékában. Az olaj pedig a világgazdaság motorja. Amikor Mohamed Mossadegh államosította az ipart, London és Washington úgy döntött, a stabilitás fontosabb a demokráciánál. Megbuktatták a miniszterelnököt és visszahelyezték a sáhot. Az egyik oldal szerint ez szükséges lépés volt a kommunizmus megállítására és az energiabiztonságra. A másik oldal szerint ez volt az eredendő elárulása egy nemzeti szuverenitásnak. A dominó elindult. A következő negyedévszázadban Irán lett Amerika legfontosabb közel-keleti szövetségese. Washington adta a technológiát, az első atomreaktort és a fegyvereket. A sáh modernizálni akart. De a vaskezű uralma és a nyugatiasodás ellenérzést szült. 1979-ben a rendszer összeomlott. Az iszlám forradalom nem csak egy uralkodót csöpört el, hanem egy szövetségest is. Irán az amerikai technológiát és a vallási ideológiát ötvözve új útra lépett. De ki hibázott? Aki túl gyorsan akart változtatni, vagy aki nem vette észre a mélyben zajló folyamatokat? A 80-as évek háborúi megtanították Teheránt. A világrendben csak magára számíthat. Elkezdték kiépíteni a saját védelmi gyűrűjüket, a proxy hálózatokat,
ami Izrael és a nyugat szemében a terrorizmus és az agressziót jelentette. Teherán szemében ez elrettentés és túlélési stratégia volt. Amikor a 2000-es években fény derült a titkos atomprogramra, a világ válaszút elé került. Diplomácia vagy szabotázs? A Stuxnet vírus és a szankciók megmutatták. A háború már nem csak a harctéren zajlik. 2015-ben a diplomácia győzött. ...2018-ban a bizalmatlanság. Az USA kilépése az atomalkuból és a maximum pressure politika satu közé szorította az iráni gazdaságot. A válasz: még több dúsítás, még több proxy aktivitás. A két fél logikája kikezdhetetlen. Washington nem bízik egy fegyverkező, teokratikus államban. Teherán nem bízik egy olyan hatalomban, amely bármikor felrúgja megállapodásait. A feszültség elérte a kritikus pontot. ...2025-re a proxy háború közvetlen összecsapássá vált Izrael és az USA számára. Irán atomküszöbre érése vörös vonal volt, amit nem léphettek át. Irán számára a belső lázadások és a külső csapások a puszta létüket fenyegették. 2026. február 28-ai történések nem a történet vége, hanem az utolsó dominó ledőlése volt. Az olajár az egekben, a világrend recseg-ropog. Nézzünk végig a láncon. Vajon elkerülhető lett volna ez a végkifejlet? Egy 1953-as üzleti döntés vezetett ide, vagy a 2026-os katonai válasz volt az elkerülhetetlen? A történelem nem ad válaszokat, csak tanulságokat. ...2026. február 28-án minden megváltozott. Az Egyesült Államok és Izrael összehangolt támadást indított Irán ellen. Több száz légicsapás érte az iráni légvédelmet, rakétabázisokat és a parancsnoki központokat. A cél egyértelmű volt. A február 28-ai éjszaka nem csak épületeket rombolt le, hanem a teljes államrendszert is. A jelentések szerint a teheráni vezetés szíve megszűnt dobogni. Ali Khamenei legfőbb vezető és családja életét vesztette a főváros környéki bombázásokban. Irán 1979 óta nem látott ekkora hatalmi vákumot. A stratégiai elemzők szerint ez a lefejezés művelet a leggyorsabb út a rezsim összeomlásához. Az iráni vezetés maradéka szerint ez a szent mártíromság, amelyre csak egyetlen válasz létezik. Míg a világ politikai következményeket számolgatta, a forradalmi gárda már az indító gombok felett állt. Ugyanaznap Badr Abbas közelében stratégiai logika találkozott a nyers emberi tragédiával. Egy lányiskola a Minab mellett romokban. Több mint 170 iskolás lány vesztette életét egy rakétatalálatban. És ki a bűnös? Ismeretlen. Teherán, Washington és Jeruzsálem szándékos népirtásról beszél. Izrael pedig tagadja a civil célpontokat. Az Egyesült Államok pedig vizsgálatot indított. Vajon egy eltévedt amerikai precíziós bomba, vagy egy meghibásodott iráni légvédelmi rakéta okozta a katasztrófát? A tényeken ez nem változtat. A háború legvéresebb civil áldozata, a láncreakció egy újabb, megállíthatatlan elemévé vált. Miközben a romok még füstöltek, Donald Trump közvetlenül az iráni néphez fordult. Arra buzdította őket, hogy vegyék saját kezükbe a sorsukat, és álljanak szembe a vezetésükkel.
A támogatók szerint ez egy történelmi lehetőség a nép felszabadítására az elnyomás alól. A kritikusok szerint ez a korlátozott katonai célok állarca mögé bújtatott nyílt rezsimváltási kísérlet, amely felrúgja a nemzetközi jog minden szabályát. Diplomáciai csatornák elnémultak. A bizonytalanság pedig tapinthatóvá vált. ...2026. március 1-e. Irán megindította a totális megtorlást. Ez már nem figyelmeztetés, hanem egy mindent egy lapra feltevő stratégiai játszma. A cél elviselhetetlen költségeket róni a nyugatra. Olajfinomítók lángokban, lezárt tengeri útvonalak, koordinált támadások az amerikai bázisok ellen. Teherán számítása egyszerű. Ha a világ gazdasága és a biztonsága elég nagyot vérzik, Washington kénytelen lesz megállni. De vajon egy ilyen szintű ütés után van még út a tárgyalóasztalhoz? Vagy ez már visszafordíthatatlan globális eszkaláció kezdete? Március 1-én a világ ütőere elszorult. Irán lezárta a Szorost. A robbanó csónakok, a tengeri aknák és az öngyilkos víz alatti drónok változtatták pokollá a hajózási útvonalakat. Az olaj ára az egekbe szökött. A globális gazdaság pedig lélegzet visszafolytva figyeli a lángoló horizontot. Trump válasza rövid. Ha az aknák maradnak, a csapás szintet lép. Válaszul megkezdődött a szisztematikus amputáció. Az amerikai és az izraeli erők nem csak válaszolnak. Ki akarják tépni Irán technológiai szívét. Naponta 100 feletti légicsapás éri a nukleáris és rakéta részesítményeket. Március 12-ére az iráni arzenál harmadára apadt. A légvédelem romokban, de a feszültség nem csökken. Ez már nem egy korlátozott konfliktus. Ez egy teljes eszkalációs spirál. Dekapitáció, blokkád, nukleáris vadászat. Irán már gyengül, de az USA a legintenzívebb napokat ígéri. A kérdés már nem az, hogy ki nyer, hanem hogy ki fizeti meg az árát, amikor a tűz átterjed az egész világra. A konfliktus azonban gyorsan túlmutatott a 3 országon. Oroszország hírszerzési támogatást adott Iránnak. Kína pénzügyi és technológiai segítséget nyújtott. Az Egyesült Államok regionális szövetségesei pedig csatlakoztak a műveletekhez. A háború így egy globális geopolitikai játszma részévé vált. Moszkva magas színvonalú hírszerzést ad Iránnak. Pontos helymeghatározást az amerikai hadihajókról, repülőkről és bázisokról a térségben. A cél gyengíteni az USA-t anélkül, hogy közvetlen háborúba keveredjenek. Putyin nem küld csapatokat vagy fegyvert nyíltan, de indirekt módon aláássa a kampányt. Peking elítélte a csapásokat, nemzetközi jog megsértésére hivatkozva. Evakuálta több mint 3000 állampolgárát Iránból, és az ENSZ beavatkozását követeli. Továbbra is veszi az iráni olajat dollár nélkül. Korábban drónalkatrészek, légvédelmi rendszerek. Ezek egy részét az Epic Fury előtt szállították. Most mediátor szerepben, de nem lép be katonailag. Szaúd-Arábia és az Egyesült Arab Emírségek korábban csak elfogták az iráni rakétákat, de március elején nyíltan kijelentették. Minden szükséges lépést megtesznek a saját biztonságuk védelmére. Beleértve a válaszcsapást is. Az Egyesült Királyság, Franciaország és Németország közös nyilatkozatban ítélték el az iráni ellencsapásokat, és a diplomáciát sürgetik, de nem küldenek támadó erőket. Miközben Natanz felett bunkerromboló bombák hasítják az eget, egy másik háború is zajlik. Egy halkabb, de talán pusztítóbb. Az információk háborúja.
2026 márciusára a frontvonal beköltözött a zsebünkbe. Itt a bizonyíték már nem számít, csak az elérés. Míg a híradók a stratégiai célpontokról beszélnek, a közösségi média algoritmusaiban egy párhuzamos valóság épül. Elméletek, amelyek gyorsabban terjednek, mint a lökés hullám. A legzajosabb narratíva az Operation Epstein Fury. A számok döbbenetesek. 4,8 millió poszt az X-en alig néhány nap alatt. A történet szerint a háború csak egy gigantikus füstfüggöny. Alig 48 órával a 2026-os új Epstein listák megjelenése után, amelyeken állítólag a világ vezetői is, köztük az amerikai és az izraeli elit tagjai is szerepelnek, Irán lángba borult. A követők szerint a P-elit háborút indított, és ezt most szándékosan nem mondom ki, mert letiltana a YouTube, hogy eltemesse a saját bűneit. Az orosz és iráni bothálózatok 10-szeresére erősítik ezt a hangot. TikTokon 180 millió megtekintésnél járunk. A kérdés már nem az, hogy igazak-e, hanem az, hogy eléggé felháborító-e. A második hullám a false flag elmélet. Az iráni állami média és az orosz RT által táplált narratíva szerint Washington vagy a Deep State saját bázisait támadta meg, hogy okot szolgáltasson az invázióra. Manipulált videók és Photoshop szülte műholdképek árasztják el a Telegramot. Óránként 150 000 interakció. A cél az elbizonytalanítás. Ha semmi sem valódi, akkor már bármi elhihető. Akkor Irán nem agresszor, hanem áldozat egy megrendezett globális színházban. És ott a legrégebbi gyanú. A profit. Miközben az üzemanyag ára 30%-kal ugrott meg a Hormuzi-szoros lezárása miatt, a védelmi ipar óriásai és az olajmafia rekordokat döntenek. A Lockheed és az Exxon grafikonjai szimmetrikusan emelkednek a halálos áldozatok számával. Az influencerek, a baloldali békeaktivistáktól a maga izolacionistákig közös frontot alkotnak. Az America First helyett Israel First narratíva szerint a háború nem az atomról szól, hanem a bankszámlákról. Hogyan győzhet az elmélet a valóság felett? Az algoritmusok nem az igazságot, hanem a figyelmet díjazzák. Elon Musk X-e és a TikTok a legpolarizálóbb tartalmat tolja az arcunkba. Egyes jelentések szerint a posztok 40%-a koordinált bottámadás. Egy álhír 2 óra alatt bejárta a teljes digitális ökoszisztémát. Március 12-én a Top 10 Trendingből témából 6 konspiráció. Az 1953-as dominó most már az agyunkban dőlt el. Tehát miközben Natanz ég, és a Hormuzi-szoros zárva van, a valódi háború a képernyőkön zajlik. Epstein akták, false flag, olajprofit. Ezek az elméletek milliókat győznek meg arról, hogy amit látnak, az csak egy káprázat. De azt soha nem szabad elfelejteni, hogy a romok valódiak. Van azonban egy kérdés, amit a geopolitikában mindig feltesznek. Cui bono? Kinek éri meg? A hadipar rekordmegrendeléseket kap. Az olajár emelkedik. Egyes regionális hatalmak geopolitikai előnyökhöz jutnak. De egy dolog biztos. A háború legnagyobb vesztesei általában nem a kormányok, hanem az emberek. A hadipar. A Trump adminisztráció már 18 milliárd plusz megrendelést írt alá. Összefüggés az 1953-as lánccal. Ugyanazok a cégek profitáltak a sáhkorszak fegyvereladásaiból is, akik ma az olajból. Olajcégek és energiaóriások. A Hormuzi-szoros részleges lezárása miatt napi 4-5 millió hordó kiesés. A cégek extra 2-3 milliárd dollár profitot zsebelnek be hetente.
Az 1953-as gyökér. Az egész háború eredete az olaj volt. A Mossadegh államosítása. 73 év után ismét ugyanazok a szereplők nyernek. A hadipar, az olajcégek, Izrael és Oroszország. Az 1953-as puccs óta ugyanaz a játék. Olaj plusz hatalom plusz fegyver. Egyenlő profit a keveseknek. De a legnagyobb vesztesek mindig az emberek. A civilek, a katonák és az áldozatok. A kormányok túlélik, a lánc gurul tovább. Talán minden csak geopolitika. Talán csak egymásra épülő döntések láncolata. Vagy talán valóban több történik a háttérben, mint amit látunk. Egy dolgot azonban biztosan tudunk. A történelem könyveit mindig utólag írják meg. És amikor az első dominó eldől, már túl késő megállítani a többit. De álljunk meg egy pillanatra. Mi van, ha a bombák csak tünetei egy sokkal mélyebb betegségnek? Sokak szerint a világ államadóssága fenntarthatatlanná vált. Az USA 38,9 billió dolláros tartozása már nem csak egy szám, hanem egy időzített bomba. A történelemkönyvekben van egy kegyetlen szabály. Ha a történet túlterhelődik, jön a viszmajor. Egy háború, ahol az adósságokat le lehet nullázni. A régi valutákat el lehet dobni, és tiszta lappal lehet indulni. Egyfajta gazdasági tisztítótűz. A káosz tökéletes indok a digitális jegybankpénz, a CBDC bevezetésére. Majd azt mondják, nincs más választásunk. A régi rendszer összeomlott. A totális kontroll digitális aranykora a romok felett születik meg. De vannak, akik szerint ez az óramű pontossággal zajlik. A Strauss-Hove elmélet szerint a nyugati történelem 80-100 éves ciklusokban mozog. 1945 után felépült egy világrend. 80 évvel később, 2025-ben és 26-ban elértük a 4. fordulatot. Ez a krízis szakasza. Az a pont, ahol az intézmények gyengék, a társadalom ketté szakadt, és az egyetlen kiút egy egzisztenciális összeomlás. És miért pont 2026? Mert minden mutató itt ér össze. Washington már nem anyahajókba gondolkodik. A Replicator programmal mesterséges intelligencia által vezérelt drónrajok ezreit készítették fel, hogy elárasszák az ellenséget. Az aranykupola pedig azt üzeni, készen állunk az atomháborúra, mert meg tudjuk védeni magunkat. Peking pedig versenyfut az idővel. A kínai demográfia öregszik. Ha meg akarják szerezni Tajvánt, most kell megtenniük. Rekordgyorsasággal épített partra szálló flotta és a 600-ra duzzasztott nukleáris fej már nem fenyegetés, hanem menetrend. Moszkva közben átállt a permanens hadigazdálkodásra. Minden 4. rubel a háborúra megy. És ami a legfélelmetesebb, 2026. februárjában lejárt az utolsó atomfegyver korlátozási egyezmény. Nincsenek többé limitek, nincs több ellenőrzés. Csak a gátlástalan fegyverkezés. A 3. világháború esélye nem azért nagy, mert valaki megnyomta a gombot, hanem azért, mert a pénzügyi és a politikai és a demográfiai fal, aminek neki mentünk, már nem enged tovább. A háború a történelem egyik legvéresebb és leghatékonyabb újraindítási gombja. 1953-ban egy olajpuccsal elindult az első dominó. 2026-ban pedig eldőlt az utolsó. A kérdés már nem csak az, mi történik a csatatéren, hanem az, hogy mi marad belőlünk, amikor a rendszer újraindul. És készen állunk-e arra a világra, ami a tisztítótűz után következik. És miközben Irán lángokban áll, a háború sűrű füstje mögött egy távoli hatalom csendben számolgatja a hasznot. Oroszország számára ez a közel-keleti eszkaláció nem tragédia, hanem egy soha vissza nem térő stratégiai mentőöv. Ahogy a hormuzi szoros lezárul és a világpiaci olajárak sztratoszférába emelkednek, Oroszország ebben a helyzetben lehetőséget lát, hogy megerősítse pozícióit az európai hadszintéren, kihasználva a nyugat logisztikai és politikai leterheltségét. Putyin és a vezérkar számára ez a pillanat a stratégiai türelem kifizetődése.
A figyelem eltolódása Teherán felé új fejezetet nyithat az ukrán-orosz fronton zajló patthelyzetben. A nyugati figyelem, a drága légvédelmi rakéták és a lőszerkészletek most Teherán felé áramlanak. Kritikus lélegzet visszavételhez juttatva az orosz hadigépezetet az ukrán fronton. De a pusztításnak van egy sötétebb, kézzelfoghatóbb arca is. Irán felett az ég megnyílt, és fekete eső hullik a városokra. A szétbombázott olajfinomítók és a vegyi üzemek korma a felhőkbe jutva mérgező, koromsötét csapadékként tér vissza a földre. Ez a fekete eső. Nem csak egy metafora, ez a valóság, amely megfojtja a mezőgazdaságot, megmérgezi az ivóvizet, és egy egész generáció egészségét veti vissza. Pontosan úgy, mint egykor Kuvait lángoló olajkútjai alatt. Egy globális dominóeffektus azonban olyan mély és összetett, hogy egyetlen részben lehetetlen lenne feldolgozni. Ezért a következő részben kifejezetten az orosz-ukrán konfliktus legújabb szakaszát elemzem. Megnézzük, hogyan reagál Moszkva a megváltozott világrendre, és mi vár Ukrajnára ebben az új kétfrontos globális játszmában.